Sziasztok srácok, üdvözlök mindenkit. Én csak még egyelőre shorts videóban tudok csinálni, mert nekem most valami gondom akadt. De itt van a Mafla, nemrég kapott ennyit. Úgyhogy amúgy a csatornámat egyelőre csak ilyen shorts videóban tudjátok megnézni. De ezek ilyen egypercesek lesznek. A Mafla itt talált valamit közben. Maffi. Kicsi Maffi, azt kell róla tudni, hogy lány, szinte ezt nem mondtam el még, de lány, rostont és imád harabdálni. Meg kis bohóckodó, kis csöpség, jószág, meg francia boldog. Az ilyen kicsi fajták meg szoktak hűlni, nem csak a kicsik, hanem a nagyok. Kislány az jobb, mint a kisfiú, mert azok így felrakják a hátsó lábukat, azt lepisílik a falat. Tehát ezért is kellett lány. Na mindjárt letlék az idő, úgyhogy sziasztok! Köszönjétek el Maflástól is! Szia Mafla!